az emberiség csalódott az eszmébe, arra nincs szüksége, az emberiségnek csalódott, van annyi fegyver, az emberiség csalódott a fegyverbe, és arra sincs már szüksége, mert itt már senki nem akar gyilkolni. Mindenki már csak szeretne élni, mondom, nyugati kocsin járni, meg utak kellenének, meg olyan dolgok kellenének, ami az ember védelmét, egy ilyen... Tehát esetleg más is készíthetne házilag ilyen építményt, mint maga? Hát nézze, én nem az embereknek az erejére támaszkodok, hanem én központi irányításra szeretnék csinálni az, hogy védelmi berendezés épüljön, ne pedig fegyver, meg ne az eszmét hajszolják, hanem az embernek a biztonságát fokozzák. Hát ez 2 méteres ez a fal pontosan. Ezt meg lehet mérni. Ez pontosan 2 méteres betonfal. Ebből nincsen ki az udva egy 10 centisen. Már itt 30 centinként van körülbelül a vasúti sin. 30 centinként, és itt még 13 ilyen koszorúba kötött 4 szálas betonacél van, ami be van iszapolva betonban. Ez körülbelül még ilyen magas lesz. Ilyen egy szintben lesz ez az egész. Ilyen magasok. Ja, és akkor ilyen úsztatott beton. Úsztatott beton. Hát az egész ilyenből van különben. Levegő kivezetés, hát mondom, majd a vészkijáraton keresztül lesz, mert a külső nyomásálló ajtókban lesznek ilyen saválló csövek, meg csapok, szelepek, meg minden abba beépítve, olyan, amire arra majd szükség lesz. És a házának a tatarozására nem gondolt? Hát nézd, arra gondoltam, hogy majd ezzel folyamatosan egy szintben ilyen pillérekre építek, úgy, mint Gergő Gorján a víztárolóba, és akkor ez az épület, ez már körülbelül 10 évre. Ha lesz családom, akkor érdemes lesz építenem, ha nem lesz családom, akkor nem lesz érdemes építenem. Akkor csak kitatarozom, azt annyi. Majdnem olyan magas lesz, mint a szomszédház. Hát majd. Hát ez mind pénzkérdés lesz nálam. Sajnos még itten a Földön így kell gondolkodni, hogy pénzkérdés. Viszont, hogyha már kikerülünk egy bolygó körüli térbe, vagy kikerülünk 2 csillag körüli térbe, ott már minden anyag, erő és energia kérdés lesz. Na, ha lesz anyagunk, akkor az erővel, energiával át tudjuk alakítani a szükségleteinknek, de hogyha ez nem lesz, hogyha csak valamelyik fog hiányozni, akkor már vége lesz, akkor már nem fog menni semmi. Akkor abból már csak pusztulás lesz szerintem. Abba például, hogyha rizsát, babot vagy bármit nyerek az ember, akkor az nem lesz rádióaktív. Ha víz alá kerül, akkor se fog semmi problémája lenni. A gombáktól a rovarok ellen meg lehet védeni. Az egy ideális csontolat. Minden, ami a világon létezik, így hasznosítható, az egész világ így hasznosítható hulladéktelepben. És szerintem, hát lehet gyűjteni. Én gyűjtöm az alumíniumot, gyűjtöm a rezet, gyűjtöm mindent, ami hasznosítható, mert mindent lehet hasznosítani. Csak tudni kell, hogy kell hasznosítani. Hát van itt papírdudától kezdve, én beholdom a fát is a tűzre való, hogy ne kelljen kimenni, mert akkor sarok meg ilyesmit volt. Én nálam nincs nagy rend, hát úgy élek, ahogy tudom. Hát említette az előbb, hogy van valami mennyasszony. Hát igen, van most egy mennyasszonyom, hát a közeljövőben, ha minden összejön, akkor megbe is ülök. Hol dolgozik a mennyasszonya? Mit csinál? Hát ott dolgozik, ahol én. És a Máté Szalkai finomkötött árugyárban. És maga ott mit csinál? Hát én kocsi kísérő vagyok, meg váltó gépkocsi vezető. Mióta dolgozik ott? Hát már vagy 12 éve. Hány éves most? Most, hát 52. május 27-én születtem, hát most 37 éves vagyok. Azért szedtem már ezeket a külföldi újságokat, ezt még egy belerakom egy reklátszatyorba, elviszem meg. Ami tetszik, az És akkor kiválasztják belőle a mennyasszonyi ruhát? Hát ez olyat készít magának, amilyet akar. Én nem vagyok semmilyen elrakta olyan. Minden jónak a híve vagyok lényegében, ami épp és egészséges, meg jól működő. Láthatja, mi egy hifi tornyom a stokinnál a tévén. Úgyhogy nem vagyok egy gazdag ember. Azt a képet csak nem maga festette? Nem, ez valamikor még Kocsordon volt egy Gén bácsi nevezetű ember, aki készítette. Ilyen szent képeket
készített az a templom, meg az egyház számára. És akkor nekünk volt egy ilyen Luda Daunatus című kis pici kép, egy ilyen kis 10x15-ös körülbelül, és ott nagyította meg. Nagyította meg anyukát. Annak idején. Ezt az öreg Hogy gép. hívták ezt a képet? Hát itt van gép. Az öreg gép. De a kép címe. Luda Daunatus. Ez volt a neve. És ez mit jelent? Hát, nézd, hát, mit tudom.